Bármiről úgy érzem, hogy nincs igazam, akkor én nem szégyellem ezt bevallani. És sok dologban lehet, hogy nem volt igazam, sok dologban igazam volt. Egy dolog biztos, a változás jogát én mindig fent fogom magamnak tartani, ebben a kérdésben is. Remélem láttad néhány héttel ezelőtt a Big Data diktatúráról szóló adást, hogyha nem, akkor tudod mi a dolgod. Abban az adásban négy fogalmat jártunk körül, a Big Data, az adattest, a mesterséges intelligencia és az intelligencia robbanás fogalmait, és a cél az volt, hogy a digitális forradalom kifejezéseit tisztázzuk. Na most itt a folytatás, öveket bekapcsolni. It's all fake news, it's phony stuff, it didn't happen. Fake news, fake news. Fake news. Amióta ember létezik, azóta van hamis információ és álhír. Ezeknek a célja mindig a tudatos megtévesztés és a manipuláció. Ahogy a modern média kialakult, az újságok, a rádió és a televízió is használtak álhíreket, vagyis fake news-t, de a helyzet az internet megjelenésével vált súlyosabbá. Egyrészt az álhír pillanatok alatt szétterjed, másrészt a forrása szinte kinyomozhatatlan, végül lehetetlen megakadályozni vagy utólag büntetni. Ma már bárhol a világban a választásokon nem pártprogramok versenyeznek, hanem fake news háborúk zajlanak. Aki többet és jobban hazudik, az győz, akiről többet és jobban hazudnak, az veszít. Én már csak tudom. Már így is elég nagy baj a fake news, de jobb, hogyha fölkészülünk a második generációs álhírgyártásra, a deepfake-re. Nem csupán hazudni fognak rólad valamit, de ahhoz a legújabb deepfake szoftverek segítségével csatolják is a képi és hanganyagot. Olyan mondatokat fogsz hallani a saját hangodon, amit soha nem mondtál. És felvételeken fogsz olyat csinálni, amit soha nem tettél. Bármiről úgy érzem, hogy nincs igazam, akkor én nem szégyellem ezt bevallani. És sok dologban lehet, hogy nem volt igazam, sok dologban igazam volt. Egy dolog biztos, a változás jogát én mindig fent fogom magamnak tartani, ebben a kérdésben is. Mindenki fantáziájára bízom, hogy a deepfake eszközökkel mit kezd majd a politika. Te pedig majd pereskedhetsz, hogy nem te beszélsz a pályázati források ellopásáról, és nem te fajtalankodsz egy kétszarvú állattal. Ha a bíróság beszerez egy korszerű deepfake detektort, talán még igazat is adnak neked. A választások után másfél évvel. A fogalmat először a jövőkutató Raymond Kurzweil használta, a G a genetikát, az N a nanotechnológiát, az R pedig a robotikát jelöli. A fogalom lényege, hogy ez a három önmagában is forradalmi jelentőségű tudományos terület egybefor, és ez az emberiség számára egy hatalmas technológiai robbanást hoz, amely mind az egyéni, mind a társas életünket gyökerestül átalakítja. Szédítő lehetőségek nyílnak meg az ember számára, az örök fiatalság és egészség, a halhatatlanná válás lehetősége. De mindez súlyos konfliktusokat rejt magában, ami nem csak a világ hipermodern átalakulását, de társadalmi szétszakadást, vagy akár az egész emberiség végét is jelentheti. A robotokról általában valamilyen ipari célú gyártórobot jut az eszünkbe, de a mesterséges intelligencia fejlődése révén a robotok nem csupán egyre fejlettebbek lesznek, hanem egyre több területen veszik át a szerepünket. Ami pedig ennél is izgalmasabb, hogy a robotok és az ember nem csak egymás mellett, de egybeolvadva is létezhet majd. Droidnak hívjuk az önálló munkavégzésre alkalmas robotokat. Humanoidnak nevezzük az emberszerű, emberhez hasonló robotokat, amennyiben férfit mintáznak, akkor android, ha nőt, gynoid kifejezést használunk. Zárójelben jegyzem meg, hogy a gender vita a robotokat még nem érte el. De a viccet félretéve, az igazi attrakció a kiborg lesz, az ugyanis nem más, mint a biológia és a gép, az ember és a robot egyesülése. A GNR forradalom lényegében a kiborgizáció felé halad. A nanorobotok, vagy más néven nanobotok, mikroszkópikus méretű robotocskák, amelyekkel vírusok és baktériumok ellen tudunk majd harcolni. Jelenleg gyógyíthatatlan betegségekre lehet megoldás, és számtalan új ajtót nyithatnak az egészségügyön kívül is. De mi van, ha ezek a nanobotok valamilyen hiba folytán maguk válnak vírussá a testünkben? Ebben az esetben lesz szükségünk a mesterséges intelligenciára, nyugtatnak meg a szakértők. Szuper! De mi van, ha a mesterséges intelligencia válik rosszindulatúvá? Nos, ez már a mesterséges intelligenciák háborúja lesz. És ez egyáltalán nem megnyugtató.
Ez a hihetetlennek tűnő eljárás azt jelentené, hogy az agy teljes neurális hálózatát a mesterséges intelligencia segítségével digitalizálnánk, magyarán mondva az agyunkat feltöltenénk egy adathordozóra. Az agyunk működését így el tudnánk menteni. Hihetetlenül hangzik, ugye? Az Európai Bizottság valamiért mégis adott 1,5 milliárd eurót az emulációs kutatásokra. Egyes szakértők szerint mindez csak időkérdése. Ma az emberi agy 1 másodperces teljesítményéhez, ugyan még a világ leggyorsabb számítógépének is 40 percre van szüksége, de az idő haladtával, például a kvantum számítógépek révén ez a hátrány elfogy és meg is fordul majd. Az persze komoly kérdés, hogyha feltöltöm az agyamat, akkor a feltöltött elme működni fog-e? Ha igen, lesz-e öntudata? És ha igen, akkor az az öntudat is én leszek-e, vagy valaki más az én tudásommal, az én emlékeimmel, az én gondolataimmal? Fenti folyamatok a jövőkutatók szerint a történelem egy egészen új korszakát fogják elhozni, ugyanis a GNR forradalom és a mesterséges intelligencia segítségével az ember szuperképességek birtokába juthat. A gépi fejlődés és biológiai evolúció összekapcsolódása által a számítógép már nem az asztalunkon vagy a telefonunkban lesz, hanem bennünk. A kiborgizáció révén testünk megváltoztatható lesz, az egészségünkre pedig a testünkben dolgozó szorgos nanobotok milliói vigyáznak majd. Íme a 3.0-ás ember, vagy ahogy Yuval Noah Harari mondja, az isteni ember, a Homo Deus. Aki már igazából nem is biztos, hogy ember. Talán sikerült az elmúlt 2 adásban felkeltenem az érdeklődésedet a Big Data, illetve a digitalizáció témái iránt, és akármit is gondolsz ezekről a kérdésekről, tudnod kell, hogy ez nem a távoli jövő, hanem ez már a jelen. Társadalmi párbeszédet és vitát kellene kezdeményeznünk mindezekről a témákról, hogy ami ránk vár, ami biztosan ránk vár, az ne érjen bennünket váratlanul. Arra ugyanis semmiféle biztosíték nincs, hogy a digitális forradalom vívmányai majd mindannyiunk számára elérhetőek lesznek. Sokkal valószínűbb, hogy csak egy szűk és nagyon gazdag réteg számára nyílnak meg a lehetőségek. És hogyha ez a szűk és nagyon gazdag réteg Homo Deus-szá válik, akkor mi szükségük lesz az emberre? Mi szükségük lesz demokráciára, szavazókra, munkásokra, polgárokra? Mi szükségük lesz rád? Ismered a mondást, gondolkodom, tehát vagyok. Én azt mondom neked, gondolkodjunk, hogy legyünk.